Mindenkinek közösségek van, amelynek egyetlen egy apró, ám bátor régen fontos mondani valója van, hogy a zenekar a közönség nélkül mit csinálna. De még nagyobb baj lenne, ha azt az egyetemes nyelvet nem beszélnék, amit zenének hívunk. Zene nélkül mit nyugodtan jöjjenek a kezek föl! Zene nélkül mit oh, zene nélkül mit előre sámítanál névérmű tapsal. Sorban alá Gergő, most nem. Most Gergő. A hölgyek az elsőség. Tud vele! Hire! Olá Gergő! Kávé Szender Szandi! És az összházigazdáját és egy szeretikus gyerekes. Olá Károly! Végig kell feltenni minden egyes kezünket. Csak akkor én ráérek. És? Hagyj halljam! Ne csak lássam halljam is! A kezek nélkül mit érek én? A kezek nélkül mit érek én? A kezek nélkül! A zene nélkül mit érek én? A zene nélkül mit érek én? Hát akkor nézzük meg a zenekarra is! Zene nélkül mit érek én?
zenekar, aki a ma este további házigazdája volt, nem más, mint Bubenyák Zoltán! Erdély András! Csejtei Tamás! Herold Péter! A doboknál Glacz Gábor! Nagyon szépen köszönjük, drágáim, remélem, hogy nem is segít. Köszönjük szépen mindenkinek, aki eljött. Köszönjük a technikának, köszönjük az összes technikusnak, köszönjük a Lourdes-nak, boldog születésnapot. Vigyázzatok magatokra! Sziasztok!